Sziasztok, eltelt egy újabb hét, itt vagyunk megint, és két érdekes autót hoztunk nektek. Az egyik az egy olyan, amit próbáltunk már itt, csak akkor nem volt feltétlenül jó rajta a gumi, a Cselacci autója, hogyha emlékeztek, a Seat Cupra kombi. Most itt van belőle egy másik változat. Ugyanolyan volt újkorában, csak ezt azért a tulajdonos egy picit felhúzgálta, de nem ezzel fogunk kezdeni, hanem egy nagyon kellemes E30-es BMW-vel, amit nagyon sokan kértetek, hiszen a régi BMW-ket pontosan a srácok indítatásából nagyon szeretitek, nyilván ők is szeretik. Ez egy 325 iX, és itt azt hiszem magamba is folytom a szót, és átadom nekik, hiszen ezt ők tudják bemutatni. Automobil és tuning show. Múlt, jelen és jövő autócsodái egy helyen. Belépőddel egy Ford Mustangot is nyerhetsz. Március 22-24 között Budapesten a Hung Expon. amts.hu. Partnerünk a Soft Direct. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Azért ez a régmúlt egyik dicső és már talán majdnem elfeledett autója. Talán M3-asként még emlékszünk rá, de hát azért normál alapként már nem nagyon. Egy gyönyörű, kicsit muzeálisnak tűnő darab, csodálatos állapotban. Abszolút muzeális, szerintem a 80-as évek, nem? Ugye 80-as olyasmi, emlékszem régen, mikor először bejött az E30-as, akkor milyen menő volt, még 3.16-os formában is. Ugyanakkor persze az idő mindent megszépít, ezt azért hozzá kell tenni, tehát a maga korában nagyon modern autó volt, ugye pláne egy 325-ös, 6 hengeres motorral, összkerékhajtással, ugye az első összkerékhajtású 3-as BMW, de hát azért mondjuk egy mai modern autó már azért jelentősen más tud, ezt is hozzá kell tenni. Tehát ugye a régi E30 M3-as mindenki nagyon-nagyon legendásnak mondja, és az is természetesen, régen azzal mentek a DTM-be, meg mindenféle túrautó versenyeken. Cserkúti öcsi is azzal rendkívül eredményes volt, de azért egy mai M3-as mondjuk, ha össze akarjuk hasonlítani így pályán, azért egészen más adottságokkal rendelkezik, mondjuk úgy. Emlékszem, volt ebből a csík és a teli oldalas. János, neked bármi emléked van ebből az autóból? Egyrészt én ifjú Tóth Janikát ugye nagyon nagy tisztelője vagyok már gyerekkorom óta, és ugye akkor még a Janika először ilyennel kezdett rallycrossozni, tehát ez az első emlékem erről. Aztán nagyon furcsa, mert ugye ahogy nőttünk fel, meg ahogy ugye elkezdtünk autós újságírók lenni, egy időben ennek úgy ment le a... De csak olva vagy a nézők. Akkor kezdtük, csak aztán amikor dolgozunk rajta. Ja, jó. Igen. Jó. 50-60 évesen. Jó pap. Igen. Beszólt az autóversenyzés. Ne, csak kérdeztem, hogy kíváncsi vagyok rá, biztos a nézők is. Aha. Szóval elkezdtünk volna, és mindenki értse jól, akkor először ezeknek ugye elkezdtek lefele menni az értéke, meg a ranglistán, tehát nem egy olyan megbecsült modell volt, ugye volt E36, E46, és mostanában ugye felkapták, tehát mint Youngtimer ez egy nagyon-nagyon felkapott, és iszonyat pénzeket már elkérnek egy ilyenért, ugye egy M3-asért főleg, de azt gondolom, hogy egy ilyen gyönyörű állapotban lévő is, ez már nagyon komoly értéket képvisel. Ez még talán könnyű volt, tehát utána ugye azért szépen minden egyes generációváltásról sokkal nehezebbek lettek a 3-asok, tehát ennek a tömege könnyű, mondjuk nem az összkerekesnek, de alapvetően szerintem egy nagyon könnyű kaszni, és talán ezért ugye drifterek előszeretettel használták, tehát ebből aztán annyi driftautót építettek, meg E36-osból, ugye a következő generációból, hogy rengeteg olyan kapcsolódás van szerintem, a mai napig ezek így üzemelő és nagyon komoly motorokkal felszerelve versenyeznek velük. Próbáljuk meg. Igazániból nem kérdezem meg tőletek, hogy hova várjátok, mert egyáltalán nem tudjuk megtervezni, ez milyen eredményre lehet képes. Játsszuk le, hogy ki kezd, és akkor kezdjünk is a BMW-vel egyet körözni. Mehet a BMW, hadd melegítse be. Ez még nem egy ilyen atomerős 2,5 literes motor, ugye a 170 lóerős szériában, ugye aztán ebből a motorból ugye készültek később erősebb verziók is. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy van a maga kaszni kicsi, meg könnyű is, hogy ebbe ez a 170 lóerő, ez bőven elég. Ez onnan is látszik, hogy ebből például az M3-as változat, ugye azt hiszem, ha katalizátoros volt, akkor 195 lovas volt, hanem akkor meg 205 vagy valami ilyesmi.
arra pontosan nem emlékszem, arra emlékszem, hogy volt benne egy 2,5 literes, ugye a M3-asban csak 2.3-as blokk volt, és 2,5 literes M3-as, ami Evo 2 vagy milyen néven futott, ugye az 238 ló, és ott fú, az ebbe akasztniba az annak számított, hogy úristen. Tényleg, hogy a Csabi is említette, azért a DTM autók ebbe az időben elképesztőek voltak. Hát akkor ugye volt a 190-es Merci Evo 2, ment ez. Abból is ugye a 2,5 literes blokk 238 ló. Ugye ez még itt volt lenne az 1-es. Igen. Tehát, hogy ez még az iskola. De még mindig ez a forma azért jól mutat itt a pályán. Én azt gondolom, igen, és pont ezért lehet szerintem youngtimerként ez egy sikeres modell. Jó vezetni, könnyű, azt gondolom a formája megél, úgyhogy tényleg ezt érdemes ez ilyen modelleket tényleg így megtartani a jövőnek, hiszen az elektromos dolgok mellett azért egy furcsán fog ez kinézni, de szerintem jól néz ki. Akkor nagyon óvatosabb. Igen. Lássuk be. Na hát azért azt kell mondanom, hogy a spórolást választottad és megvigyáztad. Jani viccesen megjegyezte, hogy ez olyan kör volt, mint a Cobrával, hogy megtisztelted. Igen, az az igazság, nem volt szívem bántani az autót. Annyira egy finom technika, és tényleg, ha kicsit átszellemül az ember, és próbálsz így gyorsan visszarepülni az időbe, akkor érezhető, ez a maga korában elképesztően jó autó lehetett, mert nagyon könnyű vezetni, az összkerékhajtása is nagyon semlegesen működik, tényleg bármikor gyorsíthatsz, nagyon szépen nem kezdj el tolni az elejét, nem csúszik a hátulja. Jó, nem forszíroztam nagyon, mert nem szerettem volna, hogy bármi baja legyen az autónak, és azért egy 35 éves technikáról beszélünk, tehát megmondom őszintén, biztos, hogy van tartalék ebbe a körbe, nekem nem volt szívem jobban bántani. János, ezekkel az infókkal utadra engedlek. Menjél! Azt láttuk a mozgásából, hogy egészen könnyed, tehát hogy nem tolja az elejét, nem csikorog alatt a gumi, nyilván nem forszíroztad, ahogy mondtad is, de hogy olyan könnyednek tűnik ez a súlyából adódik? Nagyon, igen. Tehát egyáltalán nem érezni a tömegét egy mai autóhoz képest. Tehát persze a kormánymű nem annyira pontos és precíz, mint napjainkban, amit megszoktunk, vagy amilyeneket a mai napokban gyárt bizonyos gyártó, de az abszolút érződik, hogy az autónak nagyon alacsony az öntömege, az önsúlya, rendkívül könnyen be lehet fordítani a kanyarokba. Egyenesben az olyan sok minden nem történik, nem olyan nyomatékos, mint egy mai turbomotor nyilván, viszont azért a 6 hengernek nagyon szép hangja van. A maga módján nagyon élvezetesen lehet vele menni, persze mai mércével nézve ez lassú. 5,890. Na hát figyelj, azért a különbség az, lássuk, hogy nem óriási. Sőt, Nem. Tehát mindketten tiszteltetek, de azért kíváncsi vagyok, hogy csinálta bármit másképpen, mint te, vagy ő is csak végigurult egész kultúráltan. Nem tudom, de ez az 1/10 másodperces különbség, ez gyakorlatilag semmi. Hát nincs, igen. Még akkor is, hogyha 55 másodpercnél beszélünk, akkor is. Nem, igen. Azért te is megtisztelted. Hát... Csabi megjegyezte egyébként, hogy olyan kellően öreguras vagy most, meg ilyen kis nyugodt, nem is beszélsz sokat. Hozzá idomultál a járműhöz. Egyébként 1/10-del nyertél, tehát hogy óriási különbség van. Próbáltam én is azért elkerülni, amit lehet. Sikán így nagyon lassú, az biztos. Tehát, hogy azért ott át szoktunk repkedni, most pedig azért nem így mentem. 1-2 rázóra mentem egy kicsit fel, de tényleg igazából érződik rajta, hogy azért ez már nem mai gyerek.
és az is érződik rajta, hogy ez egy gyűjtői darab, tehát ezt így most így szétütni itt azért nem volt szívem nekem se. Nem azért, mintha bármelyik autónak baja lett volna eddig, csak nem, hogy nem. Én azért emlékszem pár héttel ezelőtt egy kék színű kocsira, amivel János így eltűnt, nem lett baja. Az egy fake hiba volt. Baja nem lett, de mint megtudtuk, az úgy jó. Ja. Igen. Na mindegy, hagyjuk. Hogy ettől függetlenül szerintem nagyon jó vezetni, valóban nem túl erős a motorja, nem olyan, mint egy mai autó, de pont egy youngtimernek szerintem valami ilyesminek kell lenni, hogy nagyon jó vele haladni, szép a hangja, ezzel már soha nem akar száguldozni, tehát azt az élményt abszolút hozza. Itt megint azt kell dicsérnünk, meg megköszönnünk, hogy egyáltalán egy ilyen autót a kezünkbe adnak. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk az Xperion Kft. Térjünk át a másikra. Mentünk ilyennel, poros volt a pálya, téli gumi volt rajta, szegény Cselaci itt a jéghidegben rövidgatjában jaffázott mellettünk, és nagyon rossz kedvű volt attól, hogy nem ment elég jót a kocsia, de hát nem várhattunk tőle túl sokkal jobbat. Viszont ez egy nagyon jó autó, hiszen szériában 300 lóerő és összkerékhajtás. Ez egy picivel még többet is tud, Jánosom. Hát igen, van benne egy tuning, ami igazából nem tudjuk, hogy mennyit fog számítani. Sokszor volt már az, hogy ez inkább hátrány, mint előny. Én azt gondolom, hogy a Lacinak a kocsijával tényleg csak az volt a baj, hogy sehol nem tudtunk befordulni, mert a téli gumin így kúszott-mászott. Ugye régebbi adásokban már láttak, hogy az kb. 2 másodpercet jelent egy ilyen téli gumi. Ha azt egyébként levonjuk az időből, akkor már nem olyan rossz, megmondom, hogy pontosan, de úgy már nem lenne igen, olyan rossz. és ugye összehasonlítási alap pedig azért bőven van, tehát ugye lesz egy gorferes idő és a többi. Ugye valahogy a 47 elé fele kéne oda érnünk. Mindenki azt várja tőle, egyébként a kommentelők is, amikor kérték tőlünk, hogy azért ez fókuszeres, meg Civic Type-et kéne legyen. Valószínűleg azért, hogy az Ibiza 1.0 TS-ével is vállalhatatlan jót mentünk, az Arona 1.0 TS, tehát minden, ami Seat és alapmotoros, azzal vállalhatatlan jót mentünk, és akkor ezzel meg nem. Azt hiszem a téli gumival majdnem ugyanazt futottuk meg, mint az 1.4 TS nyári gumival. Igen. Nem, az a műsor, vagy az autó akkor mindenképp csalódás volt. Abszolút, Tehát abszolút. emlékszem, nem csak a Laci volt szomorú, de magunk módján mi is, mert sokkal többre vártunk, vagy reméltünk tőle, de egyáltalán nem volt meggyőző akkor ott az autó. Nézzük meg, hogy most mennyit tudunk javítani, hát ha tényleg bennetek van az a 2 másodperc, és akkor... Igen, ébredjen föl. Ugye ez a mozdulat, igen, ez jó? igen. Tesókám, ébredjél föl. Jó, igen, ő benne van. Ja. Megy a Jackie-éhez. Aha, az is. Abszolút. Egyébként, hogyha ide föntre mellénk kattintotok, ahova szoktatok, akkor ott vissza lehet nézni ezt a Cselacis adást, ami hát jónak nem mondanám, de legalább itt volt Cselaci, hát már az így is valami. van, érdekes. Egyébként megnéztem 50,621, tehát hogy az még most ennyi időtávlatából is eléggé borzalmas. Az még mindig nagyon rossz időnek számít. Igen, amikor valamitől 47-et vársz és 50-et mondanak be, az rossz. Az kapufa. Igen. Hangja van a gépnek. Van. Ezen a kipufogós széria, ha jól hallottam. Én úgy tudom, hogy nem. Meg van egy kis chip benne, és a tulajdonos elkezdte mondani, hogy hát 360 vagy 370 vagy hát valamennyi. Tehát lehet, hogy 400 fölött van, csak nem tudjuk. Kíváncsi vagyok, ez milyen irányból 360-70, mert azért itt a Lancer és Subaru tulajoknál már belefutottunk, hogy valaki kicsit alá mondja, kicsit fölé mondja. Igen. Tehát... Nehogy kínos legyen, vagy inkább jaffa legyek, hogy ez erős nagyon a kocsi. erős, csak aztán kiderül, hogy nem. Itt volt már minden ilyen szempontból. Meg egyébként az érdekes, hogy azért az összkerékhajtással ezt azért lehet erőltetni fölfelé, mert ez talán le tudja vinni a talajra az erejét. Igen. Gumi jó rajta. Na, kombi, sportkocsi. Nézzük meg, hogy bele tud-e piszkítani a 47-esek közé, ahogy várjuk. Meg már vártuk múltkor is, csak hát ez nem hiányzott most nekünk annyira tévéműsor forgatásba. Nem lesz hasznos a hangunk innentől. Pedig komolyan rajtolni megy. elindult Igen, rendesen. Elindult elég komolyan. Ajjaj. Volt egy kis csikorgás is. Ajjaj, igen.
Hát mesélhetsz, de majd nem, igen. Akartam mesélni, hogy van egy régió ismerősünk, akinek a sztoria titok marad. Igen. Nem érzek 47-es tempót egyébként. Egy picit darabosnak látom. Igen, meg nem tudod kellően kigyorsítgatni. Ahogy nézem, küzdött vele. 46,594 ezer. Hoppá. Baj van. 594 ezer. Ez már leveszem a szemüveget. Ehhez mondjuk vedd is le. 594, az RS5 elé. Micsoda. Azt a életbe. Jézus. 500 valami volt, ugye? Igen, 46, 5 valamennyi, 59, 5 Igen, valamennyi. 59. Jej. Először inkább mondjad el, hogy milyen volt, mert picit meg vagyunk zavarodva. Mondtátok, hogy ébredjek föl. Hát, haszta. Te rajtnál itt Akkor belülről is igen. jó. Tehát rajtnál így felfújtam, nézem, launch control, jó, hát akkor lesz egy rajt, hát majd elindul. És akkor ez a, hogy a jó Isten, mondom, én még ehhez nem vagyok felébredve, hallod, de kicsit csúszkált a hátulja, ugye kicsit hideg van, de amúgy brutálisan erős, nem feltétlenül ez egy tökéletes kör volt, mert elcsúszkáltam egy csomó mindent. Láttuk, Csabi úgy fogalmazott, hogy darabos volt. Igen. Csak tippeld meg, hogy szerinted hova volt elég. Hát az biztos, hogy 47 alá. Ott meg is érzi. Igen. 46-590, tehát hogy konkrétan az RS5-öt is megveri. De az hogy? Azt mondom, szerintem a 46 eleje az a kocsi, meg két kanyar nagyon nagy keresztbe csúszásból szedtem össze. És hogyha érzés, hogy ilyen jó volt, akkor azért kicsit melegítsd be a kis Nem, csuklódat, semmi, meg a nem, mindent, és akkor a meleg autóval nézzük. Brutálisan erős, tehát egyenesbe. Ezt láttuk, hogy itt kanyarodni alig tudtál valahogy vele, Igen. de aztán egyenesbe ráfordul, Igen, és azt kell, az elején nagyon elúszik a feneke, azt ugye kerülni kell, utána kicsit válni, és utána meg... Én megirúgtam egy kapufát, mert az utolsó kanyarodban mondtam, hogy hát fél, nem látom benne 47-et, nem látom. Nem? Majd 46 fél. igen, hát a 40 Hát nem láttad, nem láttam jó. benne, igen. Ugye nagyon hamar jött az első kanyar, tehát hogy így... Megindultál? Hát az utolsó kigyorsításon láttuk, hogy bődületesen erős, csak azt gondoltuk, hogy sokkal többet tornáztál, mint hogy az ilyen jó ide tudjon lenni. Tornáztam, de mindig mentem előre is, tehát hogy... És jó rajta a gumi, Aha, jó fordul. igen. Meg kicsit mondom, hogy... Hát azért az, hogy oké, hogy hot hatch, de családi kombi is egyben, és a legközelebbi tényleges ellenfelétől konkrétan. Jó, de azt mondjuk el azért, hogy most így érzésre is, tehát ennek köze nincs a 300 lóerő. Nem utcai változat, de 47-232 a fókuszeres. Én ezt egy ilyen 350 és 400 közé lőném be ezt Hát így a lóerőre. Tula is ezt mondta, hogy 60, 70 vagy valami. Valami. Ahol lehet, hogy brutális. valami. Igen. Tehát Hát figyelj. 400-nak nem mondanám, de valahol ott Igen, közelében. azért ehhez Ja, meg már... a ehhez már kifogó hang. nagyon komoly. Hú, de durva. Meg figyelj, csak azt akartam még mondani, hogy ehhez már azért nem szabad odaállni a lámpához egy M3-assal vagy M4-essel, mert majdnem egy másodperccel mentetek gyorsabbat, mint egy M3-mal vagy M4-jel. Tehát ha valaki ilyet lát, ilyen Cupra feliratút, akkor nagyon sok ilyen mindenem már ne ebbe a álljon színbe, mellé, igen. igen. Tehát szedje össze magát, az Porsche-val Hát az összkerékhajtás, ugye ki Igen. tudsz gyorsítani. Ha az csak első kerekes lenne, akkor ez egy vezethetetlen autó lenne, hiszen annyira erős igen, lenne. annyira erős lenne. Csak hát ezt mondtam pont, mikor elgurultál Csabinak, hogy itt a 4 kereket, tehát itt lehet emelgetni a lóerőt. Na ez. Jézus. Nem kapar el a kerék. Igen, lehet emelgetni a lóerőt, mert a 4 kerék leviszi a talajra. Brutális. Igen, gyakorlatilag brutálisat, mintha fel akarna robbanni, mint egy erőt úgy rajtol. Ez nagyon komoly kocsi. Az lesz a baj, ezt meglátja majd műsorban a Cselaci, és bekopogtat a Seatot, hogy ő ilyet szeretne. Igen. Hát lehet. Nem baj, Laci, szerzünk valami Nézzük, okosat. marad le a drón. Há, persze. Pedig a gyorsabbik drónnal nagy akkumulátorral repül ilyenkor a drónos, és még arról is nem maradunk. Jó, hát az 46-os időről maradjon is le. Tisztább köre van a Csabinak. Azt, te mit a versenyautó lenne. Időmérés 47,274 ezer. Pedig jobbnak. 47,247 ezer. Ez lenne EGA a fókuszeressel. Igen.
Egy picit kikaptál, szerintem belemaradtál egy picit a rajtba, de még ez lett volna a fókuszeressel. Tehát még mindig ez a kör is pariba van a legjobb hot hatch-sel. Nagyon furcsán volt nekem, nem tudom, hogy mitől, de valahogy a rajtnál ugyanúgy rajtautomatát bekapcsolja, igen, de semmi. megakadt, és utána meg újraindult. Olyan, mintha felváltott volna kettőbe, aztán gondolt egyet, visszaváltott. Ugyanezt láttam, igen. És én csak álltam a gázon, nem nyúltam semmihez, és nem csinált semmit. Tehát ilyen nagyon furcsa De onnantól volt. Viszont nagyon szép kör volt. Itt néztük, hogy sokkal pontosabb, sokkal kevésbé volt darabos, mint a Jani, tehát valószínűleg ott veszthettél. Ott biztosan meg még egy csomószor így beleváltogatott. Ugye S-be mentem, a váltó S állásban volt, de nem kézi, hanem hagytam, hogy akkor ő váltson. Az nem volt jó. Pedig próbáltam odafigyelni, hogy maga az autó mozgása nekem tökre tetszett, csak egy csomó helyen így nem jött ki jól a kanyarból. És összességében erőhajtás? Az tök jó volt. Az tök jó volt. Nekem tetszett az is, hogy mozog kicsit a hátulja. Sikámba, mikor ráfordítottam, tök király volt a hátulja, pont becsúszott egy kicsit, nem sokat, nem keveset, az annyira tetszett. A BMW köre érdekesen alakul, hiszen Csabi sokkal jobban rajtol és bátrabban indul el, de annyira akar, hogy az első kanyarban bele is hibázik. Az 5,599 ezred másodperces gyorsulási adat nem erős, de hát ez van, most ezt kell szeretnünk. Jani jobban viszi át a lendületet az első kanyarokon, de alapvetően visszafogott mindkét fiú, és ez az oldalgyorsulási értékekből látszik igazán, ami mindössze 0,66 G. A csúcssebesség sem acélos 103,38 km/h-val, amit Jani produkál. A Seat, lássuk be, mindenkit meglepett. Nyilván jó eredményt vártunk tőle, de azért, amit leművelt, attól mindenkinek tátva maradt a szája. A telemetriából látszik, hogy a kocsinak azonban nem csak a motorvezérlése volt rendben, hanem a fékjei és a futóműve is. A rajt Janinak sikerül jobban, és 2,2 másodperc alatt eléri a 60-as tempót, ami azt is jelenti egyben, hogy legyorsulja még az M5-öt is. Ez persze csodálatos eredmény, nyilván a hosszú egyenesben már nem tud lépést tartani egy M5-tel, de akkor is a családi kombitól elképesztő adat. Gyakorlatilag a rajtja a leggyorsabb utcai autóval, a GTS Porsche-val megegyező. Jani hiába ment elsőnek, mégis jobb a kezdőkanyarokban. Csabi minden bizonnyal el sem hitte, hogy mennyire jó ez a kocsi, míg nem Jani minimális alatt csúcssebességet is viszi 126,45 km/h-val. Tökéletes zárszó, tartsatok velünk majd a jövő héten, és addig pedig keressetek Insta, YouTube, Facebook, mindenhol ott vagyunk. Sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami nagyon szuper speedzónos cucc kell, irány a webshop.